Szervusztok, szép jó estét mindenkinek. Köszönöm, hogy eljöttetek, és meg szeretnétek hallgatni ezt a zen előadást, vagy dharma beszédet. Felmerülhet a kérdés, hogy a mostani, modern korban ennek a nagyon régi hagyománynak ugyan mi haszna, mi dolga lehet itt? Láthatóan olyan boldogok vagyunk ebben a modernizált, számítástechnikával átszőtt korban, ahol előbb-utóbb mindent lebontunk kicsi nullákra és egyekre, és kirajzoljuk, megtudjuk, tároljuk, módosítjuk, és utána pedig ismét ugyanezt. Nullák és egyek, kell és nem kell, jó és rossz, és áttérünk erre a kétbites, vagy a kétszer-kétbites, vagy a kétszer-kétszer-kétbites is így szépen fölfelé a hatványokkal erre az életmódra, erre a gondolkodásmódra. Mindez nem jó és nem rossz, és a múltban is már volt ilyen nagyon sokszor. Egy régi indiai történet, egy kicsit a hely szellemét ugye, megtisztelendő, egy olyan királyról szólt, akinek volt egy nagyon-nagyon okos segítője. És ez a segítő azt mondta, hogy uram, királyom, én minden kívánságodat teljesítem, tanácsot adok a hadseregednek, tanácsot adok a földműveseidnek, tanácsot adok a kereskedőidnek, még a bráminjaidnak is, de hát azért az nehéz. Én csak egy kis rist kérek, érte. És hát mennyi rist kérsz? Kérdezte a király. Hát vegyünk ki egy saktáblát, mondta a segítő, és azt szeretném, hogyha az első kockára letennél egy szemrist, utána két szemrist, utána négy szemrist, aztán 8, aztán 16, 32, 60, és így szépen végig a 64 kockán. És hát ebbe az uralkodó első látásra nagyon gyorsan belement, és hát persze, hát ezzel nem lesz gond, hát annyira is van, hogy különböző folyókat lehet vele ott rekeszte, Brahmaputrát. Hogy mire rájött, hogy a 264-en számú rizszem az mennyit jelent, addigra kiderült, hogy az egész hindusztáni félszigeten nincs annyi rizs, amivel ezt a nagyon okos tanácsadót ki lehetne elégíteni. Ennyire csalóka lehet a sok-sok szám, még ha matematikus valaki még akkor is okozhat meglepetéseket, és ennyire csalóka lehet az a világ, amit nullákból és egyekből építünk föl. Nem tudjuk, hol kezdődik, nem tudjuk, hogy hol áll meg, hol ér véget, és azt sem tudjuk nagyjából, hogy milyen minőségekkel rendelkezik önmagában. És ekkor elkezdhetünk kezdetről és végről beszélni, ekkor elkezdhetünk minőségekről beszélni, és hogyha le tudunk mondani a nullákról és egyekről, mint alap, akkor ki tudunk kerülni ebből a dualisztikus gondolkodásmódból, ami mindent a vanból és a nincsből, a jóból és a rosszból, az énből és a másból, tehát egy nagyon-nagyon kettősségekre, ellentétekre szabott alapból vezet le. És itt kezdődik az én. Tehát, ha rájöttél arra, hogy ez az egész digitális vagy digitalizálható világ, a szépen forog körben, a nullából egy lesz, az egyből nulla, a nullából ismét egy lesz, aztán megint nulla, megszületünk, meghalunk, testet kapunk, testet veszítünk. És így szépen megy körbe-körbe, akár életen belül nézzük, akár életeken keresztül nézzük. Ez a körfolyamat, ez mindaddig nem áll meg, amíg meg nem állítod. Úgyhogy az ennek óriási jelentősége van akkor, amikor a saját válsághelyzeteidet meg kell oldani. Ekkor lesz igazán fontos és használható. Előtte lehet egy kis hobbi, előtte lehet érdeklődés. De amíg nincs valami nagyon nagy tűz, amit el kellene oltani a nyugalom bizével, a világos, tiszta, tükörszerű tudat, hűvös pillantásával. Amíg ez a válság nem merül föl, addig igazából nem érzed a zen értékét. És ez rendjén is van. Ha valaki nem beteg, ne szedjen gyógyszert. Érdemes megismerni, hiszen mindig vannak kérdéseink. A kérdéseinkre nagyon sokszor olyan választ kapunk, amelyekből újabb kérdés születik. Mi hát az a módszer, amelyel olyan válaszokat tudunk előcsalni magunkból, amelyek után nem hasonló jellegű, hasonló kategóriájú kérdések születnek. Néha nézed a
3-4 éves gyerek, és apu, de miért? Apu mondva, hogy de miért? És ez így megy fél órán keresztül, egy órán keresztül, és a gyerek természetesen így tanul. De felnőttként már saját magunknak nem olyan válaszokat szeretnénk adni, amelyekre újból egy miért, egy hogyan, egy merre, egy stb. Kérdés jön. Tehát szeretnék megmaradni válaszoknál. És ekkor jön nagyon kapura a zen gyakorlat. Miért? Mert megtanulsz kérdezni. Tehát az első és legfontosabb kiindulópont az, hogy látod, csak jó kérdésre lehet jó választ adni. Amilyen minőségű a kérdés, olyan minőségű lesz a válasz is. Tehát ha rossz a válasz, és nem szereted, és használhatatlannak tartod, nézd meg, mit tapasztaltál eddig belül. Mi az, ami a kultúrádból értékké vált? Mi az, ami az életedből tanulságá vált? Mi az, ami az életutadat meghatározza? Ezek mind-mind válaszok. Emlékszel a kérdésre? Emlékszel, mi módon születtek ezek a döntések? Tehát, hogyha nem szereted a döntéseidet, és nem szereted a válaszokat, akkor nézd meg a kérdéseket, és nézd meg a helyzeteket, amelyben ezek a döntések születtek, és ezeket a válaszokat megkaptad. És amilyen kérdést föltettél, amilyen helyzetet felismertél, olyan döntést hoztál, és olyan választ kaptál. Egyenes összefüggés van a kettő között. És a zen az meghatároz négy fontos alapelvet, ami ahhoz kell, hogy jól tudjunk kérdezni. Az első ilyen alapelv, hogy nem támaszkodunk az írásokra. Olvashatsz szekérderéknyi könyvet. De amikor a szellemi úton elindulsz, akkor azok legfeljebb ilyen jelzőpóznák lehetnek, de nem a menet célja. Tehát olvasd bátran rengeteg buddhista, meg zen, meg egyéb könyvet, de ettől nem fogsz megvilágosodni. Tehát nem támaszkodunk az írásokra miért, na, numero 2, hogy közvetlenül az ember tudatára irányulhassunk. És a közvetlenül az ember tudatára való irányulás egy olyan kérdésben csúcsosodik ki, hogy mi vagyok. Vagy mi ez? Mi ez a lényeg, ami bennem lát, hall, szagol, tapint, ízlel, gondolkodik? Mi az, ami fölvette ezt a testet? Mi az, ami gondolkodik? Mi az, ami érez? Használja az összes érzékszervet? Mi az? Egyáltalán van-e valami ilyesmi? Ha azt mondod, hogy van, akkor hibáztál. Ha azt mondod, hogy nincs, akkor még nagyobbat hibáztál. Tehát érdemes lenne meglátni azt a létmódot, azt a fajta valóságot, amiben az éned születik, az éned illúziója, képzete születik, és amiben le is bomlik, és el is tűnik. Tehát közvetlenül az ember tudatára irányulunk, és ebből következik a harmadik, amely megvilágosodás vagy felébredés az ember lényegének, igazi önvalójának a megtapasztalása által. Ez azért fontos, mert ahogy nyugaton rengeteg az Isten érv, és ilyen hatalmas könyvtárakat írnak tele teológiai traktátusokkal, ugyanúgy keleten a megvilágosodás definíciói, mint Ganges partján a homokszemek annyian. Tehát a zen rendkívüli módon leegyszerűsíti, de nem definiálja ezt, mert nem lehet definiálni valamit, aminek nincs neve vagy formája, nem keletkezik és nem szűnik meg, nem jó vagy rossz, nincsenek önálló minőségei, nincs kezdete vagy vége, ez az igazi önvalók. De ha ezt megpróbálom valahova fiókba betenni, valahogy definiálni, akkor ez elveszíti azt az önmagát, elveszíti azt a minőségét, amely miatt egyébként szeretnénk tapasztalni, hiszen van az életünkben egy olyasféle ellentmondás, amit ebben a szobában már mindenki észrevett. Van testünk, és van tudatunk. A testünk az rendkívüli módon múlandó, tökéletlen, és függ. Itt ebben a szobában mindenki oxigénfüggő. És ez csak a kezdet. Még sok minden egyébtől függünk, amit nem is látunk. Étel és italfüggés például. És akkor mi nem beszéltünk a szeretetfüggésről, a társfüggésről, a sikerfüggésről, és ez mind-mind onnan keletkezik, hogy megszülettünk, és a tudat felvette ezt a testet. Igen, ám, csak hogy a tudat maga nem elégszik ezzel meg.
és tökéletességet, függetlenséget, szabadságot akar, és valami egész mást láthatóan, mint amiről ez az élet a Földön szól. Tehát van a testi létből következő helyzet, és van a tudati valóságból következő akarat, és a kettő nem egyezik, és ez az inkompatibilitás, a szenvedés. Tehát amikor ennek az eredőjére rájössz, amikor rájössz, hogy pontosan mit csinálja ezt, és amikor megszabadulsz ebből a világból, azt hívják felébredésnek, és csak ez a megvilágosodás, ez a tudati megszabadulás, és semmi más. Hiszen rengetegen mondták azt, hogy persze, hát az ez. Vagy az, ha tudsz repülni, akkor megvilágosodtál. És ez nem A380-as, anélkül. Tehát amikor mágikus vagy egyéb képességekkel azonosítják, vagy különleges jelentőséget tulajdonítanak neki, vagy azt mondják, hogy a testi létet meg tudja hosszabbítani, stb. Ezek mind-mind már egy lefokozott értelmezései annak, ami eredetileg arról szólt, hogy van egy tudat, amelyik nem gondolkodik, nem keletkezik és nem szűnik meg, túl van minden duális minőségen, ezáltal, ha megszületik, akkor sem vész bele ebbe a létforgatagba. És ebből következik a negyedik, amely tudattól tudatig való közvetlen átadás. Tehát a zen lényegét az csak az egymás tudatára való ráébredéssel lehet átadni, azzal a felébredettől felébredettig való kapcsolattal, amely nem formalizálható. Vagy megvan, vagy nincs meg. Nem kultúra, vallás, külcsín és egyéb ceremónia függő. Tehát rendezhetnek 100 000 szertartást, ha abban nincs meg az a tudati valóság, amely a mester szintjére felnőtt tanítvány kapcsolata az eredeti tanítóval, akkor értéktelen. Jelentés nélküli. Úgyhogy összefoglalva a bevezető első felét, nem támaszkodás az írásokra, közvetlenül az ember tudatára való irányulás, megvilágosodás az emberi természet igazi önvalónkra való felébredés által, és közvetlen tudattól tudatig való külsőségektől független átadás. Tehát enélkül, a négy alapelv nélkül nincs zen. És ha megnézted, nem definíciókat kaptál, nem valami ortodox nézetvilágot kaptál, hanem kinyíltak kapuk. Lehetőségek nyíltak meg a közvetlen tapasztalásra. És ezt most egy újabb metaforával, a zenkör segítségével világítanám meg egy új szögből. Azért, hogy a gyakorlatot, a zen gyakorlatot magát bele tudjuk egy picit vinni. Képzeljünk el egy szép nagy kört, és ezen a körön van 5 darab kitüntetett pont. 0 fok, 90, 180, 270 és 360. Mértanilag a 0 és a 360 átfedésben van, de hát azért mégsem. Majd kiderül, hogy miért nem. Na, mi történik, kérem szépen? 0 foknál az történik, hogy mindenki másban hiba van, csak éppen benned nem. A világgal vannak óriási problémák, veled egy darab sem. Valahogy rossz helyen, rossz időben lehettünk, nem értjük miért, de nagyon rossz dolgok történnek, és ez mind a világ hibája, nem tökéletes a világ, de mi majdnem azok vagyunk. Vagy talán teljesen azok. Ez a 0 fok. És ekkor panaszkodunk, blamálunk, kivetítünk, bűnbakot keresünk, és közben iszonyatosan szenvedünk, és iszonyatosan vastag egókérget őrzünk, lehető legkeményebb védelemmel. Tehát ekkor látsz egy olyan reaktív tudatot, amely mindent visszadob, mindentől meg akarja védeni magát. Nem kérdez, nem néz befele, nem merül el semmiféle mélyebb tudatállapotban, iszonyatosan felszínes, és lehetőleg mindent felszínesen, gyorsan, könnyen szeretne megoldani. És amikor ez nem megy, akkor elkezd kérdezni, hogy miért. Tehát az első kérdés az, hogy miért? Tehát miért van ez így? Miért vagyok én így? Miért van így a társam? Miért van így a családom? Miért történnek velem ezek a dolgok? És a miértekből összerakódik egy értelmi érdeklődés. Ez még csak intellektuális. Tehát elkezd olvasni.
olvasni valamit, amitől megváltoznak a nézetei. Megváltozik mondjuk a véleménye. Megváltozik a felszínen az önképe, és amikor ez a tanulmány ez egyre mélyebb és mélyebb rétegeket érint meg, akkor átalakul a gondolkodása. Aztán rájön az illető, hogy akármennyit dolgozik magán intellektuálisan, akármennyi könyvet olvas el, akármennyit művelődik, még nem váltotta át cselekvéssé. Még a legmélye nem alakult át. Ez ahhoz hasonlít, amikor valaki már tökéletesen tudja a szakácskönyvet, de még egy gramm ételt nem főzött meg. És rájön, hogy akármennyit olvassa a szakácskönyv gyűjteményeket a könyvtárban, ha nem főz, nincs étel. És ekkor kezd el az illető gyakorolni. Ez majdnem akkora átmenet, mint a nulláról való elindulás. Hatalmas nagy átmenet, mert nagyon szeretünk olvasni, és agyban megoldani a dolgokat, látszólag fotelban ugye megvilágosodni, felébredni könnyen, gyorsan, okosan, hatékonyan, lehetőleg rövidebb úton. És amikor rájössz, hogy ez nem megy, mert a gondolataid alatt ott vannak az érzelmeid, ott vannak az ösztöneid, ott van az összes megoldatlan karmád, akkor rájössz, hogy ha nem csinálsz valamit, akkor éhen maradsz. Akkor ott fogsz szomjan pusztulni a forrás partján, mert nem nyúltál le egy pohárral az életet adó vízhez, és nem ittál belőle. És ekkor elkezd 90 foknál gyakorolni az illető, és eljut a tapasztalat útjára. És ekkor kezdi el megenni azt, amit intellektuálisan kifőzött, és ekkor szoktak az emberek sikoltva elrohanni a meditációs teremből, mert nem az történik, mint amit előre kigondoltak, amit elvárnak. Olyan dolgokat látnak magukban, meg másokban ezek után, amelyek nem kellemesek, de ahogy a takarítás közben eléggé koszos tud lenni az a felmosó víz a vödörben, ugyanúgy az önképünk is eléggé durvának tud látszani a gyakorlat során, ugyanis darabokra törik az az ábránd, az az ideál, amit magunkról őriztünk, és elkezd a valóság úgy beszüremleni. És aki nem rohan el, aki nem sikolt, hogy ez mégse én vagyok, az szépen tovább megy a gyakorlat útján, és elér valami egészen máshoz, mint amit addig gondolt. Elér valami olyasmihez, amely nem fogható szóba, ami nem keletkezik és nem múlik el, nem fejezhető ki gondolatokkal, érzelmekkel és egyébbel, és ez a 180 fok. A 180 fokhoz nem ér föl semmi, csak az a pont, amikor csak ez a hang van. Nincs én és világ, nincs jó és rossz, nincs nulla és egy, nincsenek is szemek a saktáblán. Nincs jövés és menés, nincs király és alattvaló, nincs gazda és vendég. Tehát ez a pont, ez nem fogható szóba, mégis megpróbáljuk, mert az intellektusunk éhes, mint a vacsorátlan kutya, és mindig tudni akar. Csak azt nem látjuk be, hogy a 180 fokon pont azt tapasztaljuk meg, ami tud. Ezért nem tudható. Azt tapasztaljuk meg, ami lát. Ezért nem látható. Tehát, hogyha csokoládéról lenne szó, azt mindenki elismerné és tudná, hogy a csoki gyár nem édes. A csoki az édes. A csoki gyár nem kakaóvajból és kakaóporból van, az fémből van, meg egyéb ilyen műanyag, meg egyéb alkatrészekből. Nem azt tesszük meg, a csoki tesszük meg. Tehát, ha így megnézed a személyiségedet, megtalálod a személyiséged legmélyén azt a valamit, amitől az egész működik, azt az alapvető eredeti önvalót, amitől az egész megszületik, de mégsem azonos vele. Nem vagy azonos az autóddal, de abszolút felelős vagy érte, hogy hogyan vezeted, és a tiéd, ha csak nem a barátodtól kérted kölcsön, vagy bérelted. Tehát ezt belátjuk a mindennapi élet szintjén, de amikor a leglényegünket tapasztaljuk, ezt nagyon nehéz elfogadni, mert teljesen más, mint amit addig vársz. Addig gondolattal, érzelmekkel és egyebekkel megpróbáltad behatárolni, hogy hol lehet ez, mi lehet ez, és ha eléred, teljesen átváltoztat a tapasztalat.
És még itt sincs vége. Ezért mondjuk 180 foknak. És mit tehetsz ekkor a lényeg tapasztalata birtokában? Elkezded átalakítani azt a karmát, ami eddig uralt. Tehát változol, mert kezedben van a változás kulcsa. Látod, hogy honnan jöttek a dolgaid, a karmád, és hogyan mehetnek el. Amit meg akarsz tartani, meg tudsz tartani, amit meg tudsz változtatni, azt megváltoztatod. És ez így fejlődik szépen tovább-tovább, és a 270 foknál már a teljes szabadság eljön, csak a teljes szabadság átcsap teljes felelősségbe is. Na, ezt nem szoktuk észrevenni. Tehát ha megnézed az európai, a nyugati szabadságeszményeket, az nagyjából azon merül ki, hogy azt csináljuk, amit akarok. Ez a szabadság. Na de következmény nélkül az sincs. Következmény nélkül egyik ország sem működik. Egyik csoport sem működik, egyik egyén sem működik. Tehát a szabadság, mint felelősség összegyúrva, na ez az, ami a 270-nél teljesen a tied. És akkor persze ez, hogy hát, hogyha a felelősség is van hozzád, akkor az a szabadság, az nekem nem biztos, hogy kellene. Olyan kéne, aminek úgy nincs felelősség oldala. Na, olyan nincs. Jó? Tehát, ha van cselekedet, van következménye. Ha nincs cselekedet, nincs következménye. A szabadság általában arra kell, hogy azt tehessen, mondhassam, gondolhassam, érezhessem, ami éppen nekem kell. Na, ez a fajta egyéni szabadságérzet és szabadság álom az, aminek a bűvkörében mondjuk a francia forradalom óta éldegélünk, de hát előtte is voltak már ilyenek. Nézzük meg a különböző traktátusokat arról, hogy az ember micsoda, egészen a görögöktől rómaiakon, stb. De az igazi nagy durranás az a francia forradalommal és az utána következő generációkkal alakult ki, és akkor már dübörgött a felvilágosodás, jött a tudomány, és jött az a szemlélet, amitől nullákban és egyekben kezdtünk el főleg gondolkodni. Na most, ha nem alakítjuk hát ezeket a fogalmakat, és nem ismerünk meg valami mélyebbet, akkor ugyanebben az álomvilágban fogunk küzdeni, kicsit átalakítva természetesen, de az alapjai ugyanezek lesznek, és ugyanazt az én alapú, egoisztikus szabadság eszményt fogjuk keresni. És hogy a 180 fokot teljes ürességnek, vagy üres teljességnek lehet mondani, ugye a 270 fokot egy szabad felelősségnek, vagy pedig felelősség teljes szabadságnak lehet mondani. És ekkor meg tudod bocsátani a megbocsáthatatlant, ekkor véghez viheted az addig kivihetetlent, és ekkor meg tudod haladni önmagadat, egyszerűen azért, mert a korlátaid lehullottak. Már lehullottak 180-nál, csak akkor még nem volt ugye alkalmazva jó magyarosan. És elkezded alkalmazni a saját életedre, és akkor előbb-utóbb átváltoznak azok a dolgok, amiket addig szilárdnak hittél, és akadálynak láttad. És a szilárdból alakítható lesz, és az akadályból pedig eszköz vagy segítség lesz. És ezt lefordítod az emberi kapcsolataidra, meg tudod menteni a szeretett személlyel való kapcsolatot. És nem kell, hogy elpusztuljon ez a kapcsolat, nem kell, hogy olyasféle minőségek áldozata legyen, mint a harag, a kapzsiság, a téves nézetek, és a többi. És még itt sincs vége. 270-nél ugye elindulsz, és ugye látod, hogy a változások azok teljesek, és nagyon jók, viszont a 270-től rájössz, hogy ez egyedül nem megy. Tehát vagy átterjed ez természetes módon a világ többi részére, és ezzel elkezdesz segíteni másoknak a mindennapi életeden keresztül, vagy pedig mások szenvedése előbb-utóbb visszatér hozzád. Tehát a 270-től az egoitás utolsó maradéka is ugye eltűnik, és elkezdesz segíteni a világon és másokon, mindenféle csinnadratta meg zászlólobogtatás nélkül. Csak rájössz, hogyha ez megmarad itt az egyéniséged látható határain belül, akkor mások szenvedése és mások problémái előbb-utóbb visszatérnek hozzád, és ugyanúgy elvész a boldogság, elvész a teljesség, mint hogyha magad nem végezted volna el belül a munkát. Ugye 360-nál pedig
visszatértél arra a pontra, honnan látszólag kiindultál, de már bejártad a kört. A nullánál még semmi nem történt, a 360-ra már minden megtörtént. És ekkor vagy teljes, és ezért már tudsz segíteni másoknak úgy, hogy az nem vagy alig vevődik észre. És innentől kezdve van autentikus lét. Innentől kezdve van önazonosság. Amit nagyon sokan kerestünk, és nagyon sok filozófia és egyéb rendszer, vallás és tudomány és egyebek ugye íródtak rá, azok mind-mind részigazságok, és valahol egy belső teljességen, egy belső tapasztalaton, a világgal való egyéválláson keresztül lehet azt megkapni, amit soha gondolati könyvbe leírható rendszereken keresztül puszta intellektualitás útján nem lehet. Úgyhogy a zene az végső soron önmagunk, igazi önvalónk ilyesféle megismerése, a világnak is lényegi megismerése, a karmáknak olyasféle kinemesítése, amely nélkül nem hinném, hogy teljes ember életet lehetne élni. Amit magadban nem láttál meg, azt másban sem fogod. Ahol magadnak hazudsz, ott a világ is hazudni fog neked. Amit magadban megoldottál, azt a világban is meg tudod oldani. Tehát a külső és a belső, az én és a más, a világ és az egyén így függ össze, és ezért a zen mindig aktuális lesz, csak legyen, aki frissíti az adott verziót. És akkor a világ bármennyire is ugye bonyolultá válik, bármennyire is nullák és egyek halmaza, mindig van egy olyan kis patch, egy olyan folt, olyasféle frissített réteg, amitől az egész ismét relevánsnak tűnik. Mindig is az volt, és mindig is az lesz. Csak néha nincs meg a csatoló felület. És hogyha ez a csatoló felület megvan, akkor az emberek azt mondják, hú, ez régi, de mégis új. Hát így vagyunk mi, kérem szépen. Életek százait töltjük különböző helyeken, és mégis ez az az élet, amit az egyetlennek szoktunk gondolni, és ez a legfrissebb, és a legújabb, és mi itt vagyunk. Úgyhogy én örülök, hogy mi itt vagyunk, és most tisztelettel várom mindegyik kötöknek, bármelyik kötöknek a kérdését. A zenről, a karmáról, a gyakorlatról, életről, halálról, bármiről. Gyakorlat az hogy zajlik nálatok? Gyakorlatilag az ülés, mondom, az a zen. A részleteket holnap fogjuk elmondani a workshopon, de elmondom, hogy zajlik. Ez úgy zajlik, hogy megpróbálunk egy normális ülőpozíciót fölvenni, hogy a hátnak ne kelljen ugye, támaszkodnia, és a térdek nagyjából lent legyenek, és a lélegzetünket ide a köldök alá, a tantien felé fordítjuk, és most jön a tudat, és a tudat az ebben a pillanatban tiszta, tükörszerű, igazi mi voltában próbál meg létezni. De semmi más dolgod nincs, mint hogy nem mozduló test, nem mozduló energia, ez a lélegzet egy pontját illeti, és nem mozduló tudat egyszerre legyen meg. Amikor ez a három megvan, ez olyan, mint amikor a széfnek a három zárát kinyitod, és akkor kinyílik a széf, és persze nem találsz semmit belül, de eltűnik a széf, mint zártság. Jó? Tehát a gyakorlatnak az a célja, hogy ebben a pillanatban a tudat 100%-osan tisztán jelen legyen. És ez a fajta jelenlét az. A lélegzetre és a testhelyzet, a testtartásra kell folyamatos, vissza kell térni. Ha a tudat elkalandozik, akkor vissza kell térni. Tehát ez a lényeg tulajdonképpen. Nem. Tehát a testtartás segít, a lélegzet segít, de a tudat önmagában, és a tudatnak kell ebben a pillanatban teljesen jelen lennie. Ha a karmája elhúzta valahova, akkor szépen észreveszi, és visszajön. De azért hangsúlyozom, hogy nem a testhelyzet, és nem az energia dönti el, mert vannak, akik széken ülve meditálnak, vannak, akik strandlabdán ülve meditálnak, vannak, akik hanyat fekve vagy oldalt fekve meditálnak, és mégis tantien légzést folytatnak, és mégis a tudatuk a három gyakorlati eszköz egyikét használva itt van ebben a pillanatban. Legyen ez az eszköz a hangok folyamatos hallása, vagy egy alapvető kérdés feltétele, vagy pedig egy mantra hangoztatása. Tehát ez a három alapvető eszköz van erre. Mennyi ideig tart egy ilyen ülés? Mennyit szeretnél? Jó, hát csak mondom, mennyi ideig. Mert nyilván egy csomó kellemetlen testérzet is felléphet. Pontosan. Tehát alapvetően 40 perceket szoktunk ülni, ez úgy nem is szokta kiverni a biztosítékot, de már ad valamilyen ülő tapasztalatot.
És a helyzet az, hogy még eközben is lehet módosítani a testtartáson. Tehát nem akarjuk az embereket kalodába zárni, mert nem ettől fognak megvilágosodni, ez biztos. És megvan a módja a fizikai fájdalmak enyhítésének, és javasoljuk az embereknek, hogy nézzék meg a fájdalmat nagyon alaposan, mert abból is kétféle van. Aztán árnyalatok sokasága, de így alapvetően kétféle. Az egyik az, ami ugye a szervezetnek egy primér jelzőrendszere. Tehát boldogult apám, orvos professzor mondotta, hogy fiam, a fájdalom a szervezet láncos kutyája. Amikor jön a tolvaj, ugat. Tehát valami energiavesztességed, károd, egyebet származna, és ezért a fájdalom oda rohan, és az idegrendszeredben így megkongatja a vész, hogy na ezt ne! És a fájdalom az azt jelenti, hogy na ezt ne! Mert akkor szenvedni fogsz, még inkább szenvedni, még esetleg meg is halsz bele. Tehát a fájdalom az őrzi az életet. Na most, amikor ez a primér fájdalom van, akkor visszaszólt mondjuk a jobb tért kalácsot, hogy legyél szíves engem itten a stressz alól mentesíteni, mert különben ez és ez és ez van. És ezt úgy hormonálisan kifejezte. És erre hallgatni kell. Hallgatni kell, mert esetleg nem nőttünk föl padlókultúrában, esetleg testi problémáink vannak, és nem az a cél, hogy ezt növeljük, ezeket a problémákat. Van viszont a szekundér, az a fajta fájdalom, amit a tudat teremt. És ez a fajta teremtett fájdalom, ez gyakorlatilag köszönő viszonyban nincs a valósággal. Példa az, hogy a két lapocka közti izmok így ilyen iszonyú csomóba be tudnak tokosodni, és az ember azt hiszi, hogy valaki egy nagy kalapáccsal hátba verte, és a csigolyái éppen kiesni készülnek. És ezt folyamatosan nagyon hosszú ideig lehet érezni. Semmi más nem történt, hogy az érzelmei bekeményítették a hátát. És ez gyakorlatilag nem olyan, hogy bele lehetne pusztulni, még egyéb fiziológiai károsodás sem keletkezik, egyszerűen begörcsölt. Miért? Mert az érzelmei is görcsösek. Tehát ez egy ugyanolyan szomatikusan, fizikailag megjelenő fájdalom, csak teljesen más a természete, mert nem a test valós állapotából következik, hanem a tudat hatásából a testre. Na most, ha ezt fölismerted, ezt nyugodtan el lehet hanyagolni, nyugodtan, el fog tűnni, így. Jó? Tehát meg kell nézni, hogy ez micsoda, és hogyha primér, akkor meghajolni előtte és felállni, vagy megemelni a térdet, vagy kimenni, és visszajönni a következő sétáló meditációt. Ha pedig ez a projektált illuzórikus fájdalom, akkor visszajössz szépen a gyakorlatod teljes eszköztárába, és el fog múlni. Kiaszakut használt? Mert az... Hosszabb elvonulásokon igen, és a rövidebbeken nem, megmondom miért. Megijednek tőle az emberek. És nem az a cél, hogy megijesszük az embereket. Épp elég ijedezni valójuk van. Tehát itt az van, hogy azt gondolják, hogy megjelenik egy ekkora nagy bot, és azzal majd úgy megbüntetik őket. Meg az úgy csattan. Nem ez a cél. 3 napot mindenki kibír úgy, hogy egy kicsit gimnasztikázik jobbra-balra. Én ültem úgy sokat, hogy ütötték a hátamat, hogyha kértem, persze. Okay. És ültem úgy is, hogy nem ütötték a hátamat, mert nem volt a rendszer része, és mindegyik működik. Tehát az nagyon jó tud lenni, amikor pont lapocka között úgy kap 2 megfelelő ütést az ember egyik, illetve másik oldalra is, 2-2, az nagyon jól tud esni, de anélkül is lehet csinálni. Úgyhogy a régi koreai rendszerben csak akkor volt ez, amikor a 90 napos visszavonulás 7. hetét ülték, azt viszont napi 16-18 és néha 20 órában. Na most akkor elkél a botocska, az vékonyabb is volt, mint ez a japán kőszakú minta, ezt el is törték rajta. Akkor ez elkétve mindenki, mint a svájci bicska, itt borult előre, mert akkor ugye üveghangig kihúzották a jelenlétet, és a testtől, gondolatoktól független ugye igazi önvalónak a megvalósítását, és ami belefért. Tehát nagyon keveset ettek, nagyon keveset aludtak, vagy egyáltalán nem aludtak, és ez volt ez a 7 nap. Na, ekkor volt ilyen pálcácska, van is a mai napig, és az úgy megy, hogy órás váltásokban a szerzetesek szépen adják egymásnak a botot, és akkor folyamatos monitor van, le és föl a teremben, és nincs kérdés. Tehát aki bukik előre, az már kapja is, mert az a cél, hogy ott fölébredés legyen. Na, ezt a világi gyakorlatra így egy-ez egyben nem hoztuk. Hát ma azt hiszik, hogy itt verés van. Nincs verés. Nincs.
hosszabb elvonulásra jössz, addigra már megismerted, hogy itt miről van szó, miért csináljuk ezt az egészet, és akkor már nincs félelem. Mond. Még egy kérdésem is. Falfeti, hogy ültök falfelé fordulva, vagy körbe, vagy... Tehát a... Nagyon jó. Rövidebbeknél arccal befele, hosszabbaknál, igen, egymás felé, támogatván a kezdőket is a befelé forduló, illetve a szoba közepe fele forduló figyelemmel, amelyet ugye a jelenlét erősít, és amikor pedig hosszabb visszavonulás van, ez egy hét és a többi, akkor arccal kifelé, mert akkor már elég sok minden történik. Nota bene, hogy vannak olyan hétvégi visszavonulásaink, ahol arccal kifele ülünk, mert már olyan a társaság, hogy ez megy. Tehát alapvetően arccal kifele, viszont vannak olyan rövidebbek, amikor arccal befele. És amikor a hosszabbnak van ez a hetedik hete, akkor viszont arccal befele mindenki. Ez a koreai hagyományban is így van. Hát igyekszünk funkcionálisan áthozni az egészet, és nem mechanikusan kopírozni, de hát ugye mindenhol emberből vagyunk, és ezért a nagy része működik. Tehát a nagy része áthozva szépen működik, nagyon kevés fazonírozás kell, szerencsére. És akkor ezek a koanok itt is nálatok, a tanítás ugyanúgy megvan, vagy melyikről van a nagyobb hangsúly? Fektet az ülés, tehát a gyakorlása, a egyéni megtapasztalása. Természetes, hogy a tudati részen van a legnagyobb hangsúly, de mindegy, hogy ülsz, csak ne zavard a többit, de amikor bejössz az interjú szobába, akkor nincs mese. Tehát akkor vagy megvan a válasz, vagy nincs meg. És a koan tréning iszonyú fontos, hiszen az intuíciódnak a funkciója. Tehát az, hogy hogyan működik a nem dualisztikus tiszta tudatod. Tehát a koan gyakorlat az a puding próbája, jól megesszük. Tehát kapsz egy helyzetet, amit nullára és egyre osztott tudattal nem tudsz helyesen megoldani. Csak tiszta, nem dualisztikus tudattal lehet megoldani. Vagy tükrözöd, vagy nem. És hogyha tudod tükrözni, megoldottad és kapod a következő, még nehezebb koant, ami még nagyobb súlyt helyez a tükörre, ugye, képletesen, és ahogy széttörik a tükör, ugye, mert beleestél a saját kis forgatagodba, a saját karmádba, a saját dualisztikus reakcióidba, tehát a nullába és az egybe, a jóba és a rosszba, akkor visszaülsz a kis vánkosodra, és megpróbálod összerakni az egészet ismét. Tipikus példa, mondok egy koant, ami nagyon kiszokta verni a biztosítékot, több ilyen van, de azért vannak, hogy elég erős legyen egy idő után a vezetékrendszered, hogy ne a biztosíték verődjön ki, hanem a válasz szülessen meg. Tehát az egyik ilyen koan, az Namcsón Zen mester, Nanchuan kínaiul, és egy hatalmas kolostornak volt az apátja, és a szerzetesek egy napon, uram, bocsánat, vitatkoztak. És Namcsón oda megy, hogy mi ez a hangzavar, és az egyik csoport és a másik csoport egy ilyen aprócska kis macskán vitatkozott, és ezért csak Namcsón azt mondta, na, ebből elég. Megfogta a macskát, és kivette a fogadalmi kését, amivel a novíciusok első pár tincsét szokták levágni, és megfogta a macskát, megfogtak, és azt mondta, ide figyeljetek. Mondjatok egyetlen igaz szót, és megkímélem a macska életét, ha nem, megölöm. Ott álltak a szerzetesek, némán, idő után Namcsón fogja, ketté vágta a macskát. Na, erre aztán a nyugati tanítvány azt mondja, hogy hát hogy merte ketté vágni a macskát? Hát megfogadta, hogy nem fog ölni. Megszegte a fogadalmait. Meg mit segített azzal, hogy ketté vágta azt a macskát? Most az jó ketté lett vágva, aztán nem következett belőle semmi. Ezek mind ilyen nagyon-nagyon komoly egyéni beállításból, vagy kulturális kondíciókból fakadó dolgok, olyasféle véleményalkotások, amelyek teljesen lehetetlenné teszik a megoldást, mindaddig, amíg ragaszkodik hozzá az ember. És amikor rájön, hogy tényleg ő ott van a szerzetesek között, amikor neki szól a kérdés az interjú szobában, ha te ott lettél volna, hogy mentetted volna meg a macska életét? És ott van, macska, kés, ott vagy te, hogy mented meg az életét? Mert vagy megmented, vagy nem. A véleményalkotással nem fogod megmenteni. A zenmesterről való nézetek kiformálásával még úgyse fogod megmenteni. Elkezdesz jóról és rosszról, szépről és csúnyáról, életről és halálról gondolatokat formálni, megint nem fogod megmenteni. Az igaz szó ebben a kérdésben a megvilágosodott tudat manifestációja. Ez az igazság. Jó? Tehát
egy ilyen, és ez általában az ilyen ugye, érzelmekkel, és a legtöbbünkön érzelmek, és szeretjük a macskákat, és csúnya rozzenmester, ketté vágta a macskát. Tehát, érted? Tehát amíg ezekben veszünk el, addig nulla. Nulla. És amikor elkezdünk a reakcióinkon túllátni, akkor elkezdhetjük megvizsgálni, na akkor most hogyan ismerjük meg ezt a macskát, és addigra te már rég magad mögött hagytad a porban a téves nézeteidet. Tehát a Kohn az leszoktat a téves nézetek a vágy és a harag gyakorlásáról, mert különben nincs megoldás. Ez olyan, mint egy régen elfeledett érzékszervednek az életrekeltése. Tehát ez az intuitív, nem ellentétekre szakadt, nem jóban és rosszban, hanem tiszta okozatiságot látó módon működő tudat, ez gyakorlatilag mindegyik olyan benne van, ezt hívjuk buddha természetnek. Csak ezt vastagon lefedi a karmák. Vastagon, mint a guánó. És éppen ezért kell kivakarni alóla, és a meditáció gyakorlatilag semmi más, hogy ezt az előbb mondtam, mint nagy takarítás. Tehát kivakarod magadat, a saját karmád, a saját sorsod, a saját téves nézeteid garmadája alól, és miután kellő módon kivakartad, elkezd az egész fénylené. És elkezd az egész működni. És vannak ebben a teremben most olyanok, akik koanok tucatjait oldották már meg, és látják, hogy működik. Működik. Például van egy olyan, ami annyira unfair, hogy az emberek teljesen, azt mondják, ilyen nincs, pedig van. Hyangom zenmestert megkérdezték, hogy mi a zen. És azt mondta, hogy olyan, mint amikor valaki megkötözve lóg a fogánál fogva egy fáról. És oda jön valaki a fa alá, és megkérdezi, hogy miért ment Bodhidharma Kínába? Magyarul mi a zen célja, vagy jelentése? És ha ez a fánlógó illető kinyitja a száját, hogy válaszol, akkor lezuhan, és agyon zúzza magát. Ha viszont nem válaszol, akkor a vendéggel érkező zenmester lelövi, mert nem teljesíti a kötelességét, mint zen tanítvány. A kérdés pedig gonosz módon az, hogyha te lennél ez az illető fönt a fán, hogyan maradnál életben? Na, ez is egy vízválasztó, hogy visszajön-e a tanítvány a második interjúra, amikor már ezzel foglalkozunk. Tehát itt egy természetes szelekció alakul ki, és az emberek rájönnek, egyébként a 14-es skálán a Namcsón macskája az a 7-es, és ez pedig a Yangon fönn a fán, ez az 5-ös. Tehát van itt még szőlő és lágykenyér, hogyha valakinek köl. És ezt nem szellemi bajnokságban mondom, tehát itt nem a 108 méteres gátfutást szeretnék újra világrekordokban dönteni, nem magunkért oldjuk meg ezeket a kornokat. És ezzel az én akarom, majd én, tehát ezzel nem lehet. De ezt kell félretenni. És mégis van valami, ami sokkal nagyobb, mint mi vagyunk, aminek a részei vagyunk valahol. Ezek mind-mind hamis mondatok, amiket mondok, csak valahogy érzékeltetni kell, még ha tökéletlenül akkor is. És ez a valami oldja meg, nem te. Tehát ez a buddha természet az, amit annyiféleképpen szeretnék körvonalazni, de mégse lehet. De egyszer rájössz, hogy működik, megoldottad mondjuk azt, hogy Jojo bemegy két remetéhez, megkérdezi az elsőt a barlangjában, hogy elérted? A remete felmutatja az öklét. De Jojo azt mondja, itt sekély a víz, nem maradhatok. Elmegy a másikhoz, másik barlangba, azt mondja, elérted? Az a remete is felmutatja az öklét. Jojo erre meghajol, és azt mondja, birtokában vagy a legmagasabb rendűnek, szabad vagy élettől és haláltól. Miért fogadta el az egyiket, a másikat pedig nem? Ez itt érezhető az, hogy közel van a dolog. Tehát ez nem annyira reménytelen és messzi, mint a másik kettő. Ez egy kettes szint a 14-ből. Jó? Tehát ez is egy olyan kis kihívás, hogy bele akarsz-e menni. Nem kell? Ajajaj. Senki nem mondta, hogy kell. De ha érdekel, ha szeretnél választ kapni erre, akkor kihoz belőled valami olyasmit, amely válsághelyzetben, konfliktusban, ne talántán nagy baj esetén teljesen más megoldást hoz. Miért? Mert az eddigi megoldásokból mindig újabb probléma lett. Az emberiség imád olyan gyógyszert szedni, amitől az újabb betegséget kapja.
olyan kaját tenni, amitől még egyszer, sőt, még jobban éhes lesz. Imádjuk. És vannak tanítók, akik olyan ételt adnak, ami után nem lennél újra éhes. Olyan megoldást, ami után nem lesz újabb probléma. Na, ezt nem szeretjük. Sokkal jobban ragaszkodunk a saját szenvedésünkhöz, semhogy ezt meg szeretnénk lépni. De a kohanokkal meg lehet. Meg lehet, és ezért is van ilyen kicsi méretű rajongó táborunk, mert a kohanok azok, az egy nehéz kenyér. De ha egyszer rákapott az ember, akkor látja, hogy teljesen más módon lehet látni a világot, és más módon lehet megoldani az eddigi problémákat. Mond. Tulajdonképpen a tudatot zökkentik ki, nem? Ezek a paradoxonok. Az. Például azt nem tudom, ez is az, hogy hogyan csattan egy tenyér. Az is. Milyen az, ha egy tenyér tapsol, vagy csattan? Így van. És ha itt ragaszkodsz a szavakhoz, akkor nem tudod megoldani. Mint ahogy a kohanok többségében. Tehát nem csak ugye a sorok között kell olvasni, hanem a sorok mögött és között kell olvasni úgy nagyjából egyszerre, és van egy mozdulat, amit nem lehet tanítani. Csak rá lehet jönni. És ezzel a mozdulattal benne is maradsz a kohanban, de ki is léptél belőle. És rájössz egy időt, tehát minél többet gondolkodunk a kohanról, annál rosszabb. Tehát az embernek legyen annyi hite, hogy maga elé teszi a helyzetet, és felteszi a kérdést, hogy na most, mi a válasz? Mi a megoldás? És ennek a kérdésnek a tüzében ott ül. Nem lustul, nem néz tévét belül, felteszi a kérdést, és a tükörszerű tiszta tudatával ott nézi. És ebben úgy tényleg jól el lehet olvadni. Egy csomó minden más reakciód előjön, ami másképp nem jött volna elő. Ugye? Tehát emlékszünk a Brian életében arra a gyönyörűséges, több mint 20 éve egy gödörben ruhátlanul meditáló remetére, akinek csak egy darab kis borókabokra volt. És mindaddig ő volt a szent életű remete, ameddig a tömeg át nem gázolt rajta a gödrén és a borókabokra. Na, akkor előjött belőle, ami volt. Tessék megnézni a filmet. Jó? Tehát ezekre találták ki ezeket a kohanok, mert békeidőben mindenki lehet nagyon szépséges, jóságos és szentséges. Amikor a lábadra lépnek, amikor a bordádba szúrnak, vagy amikor elválják a nyakadat, na akkor legyél ilyen. És ezek nagyon jó előgyakorlatok, hogy éld át. Az interjú szobában minden lehetséges. Minden. Éld át. Légy az. Válj vele egyé. Azért is, mert ott hibázhatsz. Annyi rossz választ adhatsz, amennyit akarsz. És mindig visszajöhetsz, és mindig újra próbálhatod. Még ebben a testben, még ebben az életben. De a világ nem ennyire kegyes. A világban sokkal nehezebb javítani. A világban nem lehet egy életet kétszer élni. Csak egyszer. És ezért kell iszonyatosan vigyázni, hogy lásd meg, hogy miért születtél meg. Találd meg az utat, amelyen megvalósítod a születésed céljait, vagy célját, és akkor fejezd be, amikor már kész vagy. Nem előbb, nem később. Hát ezt a hármat szoktuk eltéveszteni. Tehát nem látjuk meg, hogy miért vagyunk itt, nem látjuk meg a megvalósításának az útját, és nem megyünk végig rajta, vagy előbb, vagy később fejezzük be. Még kérdés? Hogyha katolikus vallású vagyok adott esetben, akkor... Hát ez meglepetés lenne, kedves Anna, de folytasd. Igen. Akkor mit tudok kezdeni a zennel? Hogy hogyan, van-e különbség a kettő között, és rámutatnál erre, hogyha van hasonlóság? Ott tartsunk, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. Jobb katolikus leszel, hogyha zen gyakorolsz. Jobban fogod szeretni Jézust, jobban fogod látni a tanítását, jobban egyé válsz vele. Hogy az egyebekre, mint a szervezeti, meg a teológikus dolgokra hogyan fogsz reagálni, az már te dolgod. De hogy felnősz, az biztos. És aztán te döntöd el, hogy a formákat hogyan gyakorlod később. Tehát nem a formákkal, vagy a vallásokkal, vagy az egyébbel van baj, hanem az, hogy szellemi infantilizmusban élünk. Ezzel van a baj. Minden gyakorlat jó, ami szellemileg felnőtté tesz. És a zen az, hogyha csinálod, ez garantáltan lefosztja rólad ezeket a régi kérgeket, régi beidegződéseket, az ortodox, vagy éppen szervezeti alapú ugye korlátokat. Na most... Ezért kell nagyon óvatosnak lenni, és nagyon őszintén gyakorolni. Őszintén járni ezt a belső utat. És akkor tényleg az leszel,
akinek lenned kell a saját döntéseid alapján. Tehát a zenben nem arról van szó, hogy te katolikus vagy, vagy buddhista, vagy protestáns, vagy netán Mohamedán, hanem az, hogy önmagad vagy-e. Igazi önmagad vagy-e. A többi lényegtelen. Mi Isten a zenben? Ha valaki éhes, adj neki enni. Ha valaki szomjas, adj neki inni. Egyéb kérdés? Igazából engem az érdekelne, hogy ez a, tehát a, tehát a gyakorlásról, hogy ezt otthon is végezhető? Sőt. Nagyrészt a világiak otthon végzik, és néha-néha eljönnek a zen központba. És maga az, hogyha elmegy az ember ott, akkor mennyi idő az, amíg ugye mondjuk ráérez erre a gyakorlásnak a mikéntjére? Ez tőled függ. Tőled függ. Az a jó ír, hogy nincs olyan, hogy tehetséges vagy tehetségtelen a zenben. Elég időt töltesz a párnán, eleget jössz a szangába, elég interjúd van a tanítóval, ráérzel hamar. Egyet leszeretnék szögezni, mindenki úgy járja ezt az utat, ahogy akarja, de az ilyen sufni munkától azért óvnék. Tehát azért nem kellene a sufedliban a saját kis zen ideánkat kidolgozni, és gyorsan ráültetni a tantienre, mert úgynevezett dharma balesetek következhetnek belőle. Ez az én zenem. Ez. Tehát itt kezdődik a baleset. Berámáztam magam a saját kis zen világomba, és nagyon-nagyon kiszeretném festeni ilyen buddha alakú tapétákkal az egészet. Na, ekkor szokott borulni az egész. Hát amikor bejön anyuka, vagy apukát zavarja a füstölőszag, vagy valami ilyesmi, és akkor előjön belőlünk a buddhista vadállat. Tehát ez a probléma, ezért kell a buddhának, a dharmának és a szangának, tehát a tanítónak, a tanításnak és a tanítványi közösségnek egyensúlyban lennie, mert mit szeretünk, főleg itten modernizált Közép-Európában, ez a csináld magad, kedves fiam, majd te legyártod magadnak azt, amit a nagy gyárak olyan drágán akarnak adni. Majd a kis satúba befogod, és a kis reszelővel majd ottan kisuvickolod, és majd a kis munkadarabod meg lesz. De így autóalkatrészt esetleg, de zent nem. És ezt a legnagyobb együttérzéssel mondom, és nem neked, hiszen először beszélgetünk, de nagyon sok hasonló jellegű kérdést kaptam, hogy lehet ezt egyénileg? Lehet. Milarépa is így csinálta 28 évig. És lehet. Minden lehet. Csak hogyha nincs meg a megfelelő kapcsolatod a hagyomány három legfontosabb elemével a gyakorlás szempontjából, tanító, tanítás, tanítványi közösség, olyat bukhatsz, hogy senki nem tud összekaparni a padlóról, mert nagyjából nem tudják, mi történt veled. Jó? Tehát ezért érdemes csatlakozni valamilyen számodra elfogadható, hiteles, egyéb módon elfogadható csoporttal, tanítóval, és amikor eljön az ideje, akkor egyénileg is tudsz gyakorolni. De ez pontosan olyan, mint az ines évek, a tanuló évek, mindenféle egyéb mesterség, nem rosszabb és jobb, vagy éppen különlegesebb nála, egy biztos nehezebben megfogható. Jó? Jó, és akkor lenne még egy kérdés, amit elhangzott ez, hogy itt végig kell járnunk azt az utat, amit az életfeladatunkat. Uh-huh. Tehát akkor igazából gyakorlatilag, ha jól értelmeztem ezt a dolgot, tehát nem az a célunk, hogy akkor ugye én most bemenjek egy kolostorba, és akkor ott ugye is nézem, tehát gyakoroljak a végtelenségig, hanem az, hogy nekem az a feladatom, hogy itt a világban megvalósítsam azt, hogy túllépjek a képmutatásomon, meg stb., akkor ugye ezzel kell dolgoznak. És ehhez segít hozzá a zen gyakorlás, hogy erre jobban rálássa. Ha ezt úgy érted, hogy a zent nem csak kolostorban lehet gyakorolni, akkor jól mondtad, és én jól értettem. De azért ne szűkítsük le egyikre vagy másikra. Láttunk mi már olyat, hogy ült egy kicsit a kolostorban, azt rájött, hogy nem ott kell ülnie. Vagy volt egy nagyon sikeres világi szakmája, sikere, több millió dollárja, azt az életének a felén rájött, hogy hát ez bizony kevés. És bizonyos szempontból meg túl sok, úgyhogy szevasz, és akkor meg felvett a kis ruházmányt, és beült a kolostorba, és ott ült az elkövetkezendő 20 évig. Aztán kijött, hogy a nagy szülői mi voltában már az unokáival foglalkozzon. Tehát minden lehetséges,
csak az a te saját belső meglátásod alapján legyen leginkább, és nem azzal az iszonyatos kondíció meg illúzió halmazzal, amivel a világ nagyon szereti most az embereket fogva tartani, és azt mondani, hogy neked, mint XY-nak, neked ez a dolgod. Neked ennek kell lennie. Te egyed ezt. Ezt te így ad azt. Te gondolkodj így. Te érezz úgy. Na, hát nem robot emberek lennénk. Erre kell vigyázni. Jó? Jó, és akkor most az előbb volt egy kérdés a fejemben. Ott van az, ott ketyeg valahol. Mondja csak. Hagyjunk egy kis időt neki, visszatérhetünk hozzá. Jó, oké. Mindjárt szembe fogjuk. Itt láttam még egy lobogó kart valakinél. Még akkor oda dobolják. Mert? Hogy esetleg a különböző iskolákról, zeniskolákról tudnál. Hát ma este nem. Tehát az a legfontosabb, hogy minden zeniskola pontosan ugyanazt csinálja lényegileg, és formailag egy picikét különböznek, és azt kéne tudnunk, hogy a zen, mint chan, meg son, az indiai gyána szóból származik, mint elmélyedés. Ez a Buddha idejében egy nagyon komoly, ilyen intenzív, radikális iskolának számított, és a gyánaból lett a csanna, aztán abból a csan, aztán abból a szon, aztán abból a zen. És volt egy egyén Buddha után kb. 1000 évvel, őt Bodhidharmának hívják, és ha ő nem lett volna, és nem vitte volna át Kínába, akkor nem találkozik a taoizmussal, nem lenne tantien gyakorlatunk, nem lenne résnyire nyitott szemes meditációnk, és nem lenne olyan koan praxisunk, ami vele és a hatodik pátriárkával, tehát a hat generációval utána levő egy Hui Neng nevű szerzetessel fejlődött ki. Hui Neng után monolineáris, tehát egyvonalas átadás az szétnyílt, mint a legyező, ő már négynek adta át a tant, és ebből lett a Szotó, a Rinzai, a Wucufayan, és a negyedik az elmaradt a tengerbe valahol, és ez a négy aztán a Szél Rózsa minden irányába. A koreai átadás az még a hatodik pátriárka idejéből való, ahol még nem vált szét a Szotó és a Rinzai, illetve Jodong és Imje, hogyha koreaiul mondjuk, és a Lincsi ennek a kínai neve, és a Caotung, ugye az a Jodong vagy Szotó. Jó? Tehát, bocsánat, a negyedik az a Yunmen iskola, megjött, ugye? Kicsit későn kézbesítették, de megjött, és a Yunmen iskola élt 400 évig, és utána az eltűnt. Jól tudom, akkor itt holnap lesz lehetőség legközelebb gyakorolni, illetve havonta egy hétvégén. Én a téli elvonulásról kérdeznék, nem a gyakorlati napirendi oldaláról, hanem hogy én először készülök ezen részt venni, és így tudnál erről mesélni esetleg? Hogy igen. Mire lehet számítani, vagy mi ennek a hagyománya, mi ennek a jelentősége, ilyesmi. Jó, tehát a 3 hónapos elvonulás az a Buddha idejéből származik. A nyári monszun idején a szerzetesek nem utaztak, minimálisat koldultak, és ott ültek a különböző fák és egyéb építmények alatt, és lehetőleg az esőtől nem háborítva meditáltak. Ez volt az eredet. És Paj Chang zenmesternek köszönhetjük, aki úgy Krisztus után 800 körül a Tang dinasztia harmadik környékén felfedezte, hogy jobb azt télen is csinálni. Tehát ő tette a télit hozzá, és van 90 nap télen, 90 nap nyáron, közte 3-3 hónappal, és ez a mai napig a koreai szerzeteseknek az időbeosztása. Ez az igazi nagy takarítás. Tehát kívülről a 3 hónap az egy teljesen eseménytelen és változatlan időbeosztásnak tűnik. De belül olyan változások lehetnek, amiket se te, se más nem tud megjósolni, épp ezért kell irányba tartani a tudatot, hogy mit csinál, és ha nem lenne 90 napos ebben a hagyományban, akkor én nem lennék itt. Tehát ez az egyik legnagyobb érték. Tehát a legfontosabb az itt is, mint az egyhetesnél, az egyhétvégésnél, az egyhónaposnál, hogy elkezded, tolod előre, és befejezed. Ott és akkor, ahogy ezt eldöntötted a legelején. Minden más. Teljesen lényegtelen.
Te azt mondtad magadnak, hogy megcsinálod a háromnapos elvonulást, azt elkezded adott helyen, adott időben, befejezed adott helyen, adott időben, ahogy azt eldöntötted. Semmi más nem fontos. Minden ezen belül van. És azok a változások, azok a tisztulások, azok a rálátások, amik ott történnek, azok a tieid. Aztán nem azonosulunk velük, mert ránk ég, mint az a bizonyos kabát, és akkor meg az a baj, és akkor szépen lehet még tovább pucolni magunkról a zen salakot, mert olyanból is van néha, nem kevés. De a három hónap alatt nagyon sok mindenre rá lehet jönni, és életeknek a sarát lehet eltakarítani. Az biztos. Úgyhogy erre, aki már egy picit megismerkedett a gyakorlattal, és már egy jó pár hétvégén részt vett, mint te magad, ők előzetes beszélgetés után alkalmasnak találtatnak, és nagy részt, nem mindenki, de nagyon kevés az, akiknek azt mondjuk, hogy inkább valami más gyógyszert szedjen, és ne a három hónapost. De van ilyen. Arra szeretnék választ kapni, hogy mit értünk téves nézeten. Tehát, hogy ez az érzelmek által fűtött gondolkodás? Sokkal egyszerűbb. Mondd meg nekem, ez a bot, ez rövid vagy hosszú? Megpróbáltál egy nullatartalmú nézettel emenekülni. Nem rossz, de nem elég konkrét. Teljesen nyitott a hallgatóság bármely tagja részére. Ez a bot, ez rövid vagy hosszú? Szürkerülés, meg ne szólaljon. Igen? Na, tessék? Mi történt? Mit hallunk? Elfogadható? Tehát nem ez volt a kérdés, Csoka. Ugye? Hát próbálunk itt, mint a kis krokodil a nádasban, itt jobbra-balra megőrizni a fogsorunkat, és nem úgy tűnik, mintha vadásznánk, de ezt a halat azt nagyon gyorsan bekapjuk. Tehát ha azt mondod rövid hiba, azt mondod hosszú hiba. Az elfogadható azért érdekes, mert a buddhista ugye, szótárban van egy ilyen fogalom, hogy ilyen. Tehát ez pont ilyen. Nem rövid, nem hossz, ez pont ilyen. Ez ugyanaz, mint szép vagy csúnya, pont ilyen. Szilárd vagy lágy, pont ilyen. Tehát amikor arról van szó, hogy azt mondom, hogy ez a dolog önmagában jó vagy rossz, önmagában rövid vagy hosszú, önmagában ilyen vagy olyan, ez egy téves nézet. Én önmagában elkülönülten létezem, téves nézet. Tehát minden, ami dualisztikus, minden, ami nullával és egyen leírható, minden, amiről azt gondolom, hogy inherensen, tőlem függetlenül benne van a világban, téves nézet. Mert erre jöttünk rá, és jöhetünk rá a gyakorlatok során, hogy a dolgok olyanok, amilyennél tesszük őket. Tehát azt mondom, hogy rövid, akkor ez számomra rövid. Azt mondom, hogy hosszú, ez akkor számomra túl hosszú, és ez bármikor létrehozható. Tehát mikor jó egy tégla? Egy tégla akkor jó, amikor benne van abban a falban, ami neked kell. És mikor rossz egy tégla, amikor valaki az ablaküvegedet bezúzza vele, akkor mindenki, és csúnya rossz tégla. Jó? Tehát a dolgok olyanok, amilyennél tesszük őket. A világ is olyan, amilyennél tesszük, és ezzel mi magunk is így vagyunk, hogy magunkat tesszük olyanná, amilyenné, és erről aztán lehet gondolkodni, de a működésünk, a kapcsolatteremtésünk, a helyzetfelismerésünk, ez az, ami eldönti, hogy valójában kik vagyunk, és nem azok a nézetek, amik a rövid, hosszú, jó ember, rossz ember, magas, alacsony, szeretem, nem szeretem kategóriába tartoznak. Tehát a téves nézet, az ugye az angol ignorance, vagy egyéb ilyen latin tartalmú, vagy indo-európai eredetű nyelvek sajátja, de a régi szanszkrit fogalom, tehát a téves nézetek, mint nem tudás, az a nem látás volt. Azt tudják, hogy avidja, tehát a nem látás problémája. Az a, mint fosztóképző, a vidja, mint a látás, és ugyanebből van a vidére, a videó is. Tehát az avidja az, ami a probléma. Nem úgy látom a dolgokat, ahogy vannak, és vagy tompa vagyok, és teljesen sötét, vagy pedig villódzom az intellektus téves nézeteivel, mint egy fényreklám. És reklámozom önmagam, mint a világ okossága.
És épp ezért teljesen abszolút a padlón van az egész realitásérzékem, mert a saját projekcióimat látom, vagy szeretném viszont látni odakint a világban, és nem úgy látom a dolgokat, ahogy azok valójában vannak. Hát amikor nem úgy látom a dolgokat és az embereket, beleértve önmagam, ahogy mi vagyunk, akkor téves nézeteket táplálok. Jó? Beszéltünk a tükörszerű tudatról, igen, vagy nem tudom, tiszta tudatnak lehet bármelyik mondani. Jó. Lehet-e tiszta tudattal ölni? Lehet. Mindent lehet. Tiszta tudattal lehet ölni is, és minden egyebet tenni. És akkor honnan tudom, hogy karmát teremtek, vagy nem, vagy jól cselekedtem, vagy sem? Nézz az áldozatra. Akkor megtudod. És mi van, ha nem tudom meg, mert érzéketlen vagyok? Akkor sajnos addig fog ölni, amíg megtudja. Tehát előbb-utóbb belénk van írva egy lelkiismeret? Most nézd meg, hogy miért ismételjük meg egyéni és csoportos szinten az ölést, a háborút, a gyilkosságot annyiszor. Miért nem volt még elég? Még nem ébredtünk föl belőle. Még nem láttuk át az okozatát. Még nem láttuk át, hogy mi jön vissza belőle hozzánk. Hogy mit teremtünk ezzel valójában a pusztítással. Nem láttuk át. Ha átláttuk volna, elég lenne. 7 milliárd embernek ezt a fajta tudati vakságát nem lehet egy generáción belül elvenni. És az inkarnációk kényszere ezen a földön pont erről szól. Tapasztalj meg egy olyan testet, amelyik nagyjából kétharmadban víz, és tapasztalj meg egy olyan tudatot, ami ég benne, mint a fáklya. És a kettő közti kapcsolat olyan érzékeny, és annyira könnyen elvágható, mint ez a villanykapcsoló itt a falon. Na most egy ennyire törékeny életet iszonyú könnyű kioltani. És ezt egymással megtesszük. Több száz generáción keresztül. És hogyha felébredtünk volna ebből, akkor nem kellene ilyen helyen, ilyen módon újra születni. Ez az óriási feladat. Tehát az egyetlen egy dolog, amit tehetsz, az az, hogy a dualisztikus téves nézetekből és az ehhez kapcsolódó vágyból és haragból felébredsz, és az erre alapuló énséget hátrahagyod, mert beláttad, hogy illúzió. Tehát a legjobban védünk, azt adjuk föl. Ez a saját énségünk. És amikor ez megtörtént, akkor minden mástól meg tudsz szabadulni. Na, ezt a megszabadulást nevezhetjük megváltásnak, megvilágosodásnak, felébredésnek, megybe menet, teljesen mindegy, minek hívod, de vagy megvan, vagy nincs meg. Ezt nem lehet maszkírozni. És innentől kezdve van a spirituális útnak értelme, és határozott ortodox formája meg nincs, mert olyan körülmények között csinálod, ahol akarod. De vagy megvan, és vagy jársz rajta, vagy pedig vagy álbuddhista, álkatolikus, álprotestáns, álkabala, minden álságos, mert az álság mögött ott van az a vaskemény egó, amit őrizni akarsz, és felékszerezni különböző spirituális tollacskákkal. Na, ekkor hamis az egész. És ahhoz nem kell vallásosnak vagy útonjárónak lenni, hogy ezt az ember belássa, nézd meg, honnan idézek, és mindenek fölött légy hű önmagadhoz, és így, mint napra éj következik, hogy áll, máshoz se lész. Ezt kimondta. Pontosan. Melyik darab? Hamletből? Hamlet, és ki mondja? Azt nem tudom. Hamlet mondja Horációnak. A Horációt kihagytam, akkor rájönne mindenki. Jó? Tehát ezt Hamlet tudja, de egy valamit nem tudott megoldani, ez az élet és halál problémája. És ezért, amikor cselekednie kellene, és mint királyfi lehet, hogy tiszta tudattal ölnie kellene, leáll, és azt megkérdezi, hogy lenni vagy nem lenni? Ez itt a kérdés, mondja ő. De ez az ő helyzetében, abban a pillanatban, azt hiszem harmadik felvonás, ez már nem kérdés. De még mindig gondolkodik. Már rég átlátta, mit csinál a nagybáty. Már rég átlátta, mi a helyzet. És még mindig a saját gondolatainak a rabja. És ezért pusztul el. És nem lépett túl életen, és ő még királyfi. Ő nem megváltó, és nem megváltott. És ez a kín van benne, ugyanaz a szenvedés, mint a
az Otellóban a féltékenység, mint a Macbethben a hatalomvágy, nem tud az életével mit kezdeni, és ezért hal meg úgy, ahogy meghal. Mint hogy a római is nem tud a vágyal és a kötődéssel mit kezdeni. Tehát pontosan ezekkel az iszonyatos paradoxonokat termelő emberi vonásokkal és tulajdonságokkal ugye szembesülünk mondjuk a Shakespeare-i drámákon keresztül. Vagy az, hogy mire jó a mágia, ugye? A vihar. Tessék elolvasni, hogy Prosperoék mit csinálnak valójában. Tehát rengeteg olyan dolog van, ami szembesített vele, és messze nem csak a spiritualitás, de az a kontinuitás, ami az iskolákban, a vallásokban kódolva van, az nagyon sokat segíthet. Tehát látsz nagyon sok lánglelkű művészt, alkotót, esetleg vallásalapítót is, de ha nincs meg valami folyamatosság, akkor a hagyomány nincs átadva. Ha nincs átadva, nem kézzelfogható, nem tanítható, nem tanulható. Tudod? Hát ezért elvétve akad csak olyan, és nézd meg Rilkét, 10 évig volt a toronyba, megírta a dújnői elégiákat, kész. De nagyon kevés művész világosodott meg. Annál több viszont megőrült. Filozófusból is dettó. Tehát Nietzsche az egyik tehát gyémánt kemény intellektusa volt, és a saját érzelmei borították el. Tehát nézd meg, utolsó 4 éve az életének az elmegy agyi. Az az együttérzés, amivel nem foglalkozott az ember nevében, az az együttérzés vágta haza. Azok az érzelmek. Tehát ezeket mondom olyan baleset sorozatnak, amelyeknek nem kellene bekövetkezni, csak nem volt biztosíték. Nem volt menedék. Nem volt hagyomány. Tehát lehet, hogy imigyen szólt Zarathustra, de mondjon nekem valakit, aki ezt áthozta azokba a mindennapokba, amikbe szerencsétlen élt. Nem hozta át senki. Ott volt a könyvekben. De a könyv az nem a valóság. Gondolkodjunk el rajta. A szakácskönyvet nem lehet megenni. Azt a gyönyörűséget, amit anyád főz, azt meg lehet enni. Az fantasztikus. Jó? Tehát azt igen. Ezért kell iszonyatosan óvatosnak lenni, hogy mire fizet elő az ember, hogy az cselekedhető, megvalósítható, uram, bocsá, visszaellenőrizhető legyen. Ezért van jelentőség az élő hagyománynak. Visszaellenőrizhetőségről mondanál egy pár szót, hogy ez... Hogy hát nézd, ez adott hagyományvonalon belül mondható el csak, hiszen egy adott koannak mondjuk a zen hagyományokon, az alváltozatokon belül lehetnek különböző megoldásai is. De a visszaellenőrizhetőség például az, hogy egy tanító elé odaülsz, és mondjuk a koan megoldásodat prezentálod, és el azt mondja a tanító, hogy legyen szíves még akkor egy jó adagot ezen dolgozni. 40%-on állsz, és szépen még hozzá meditálod a 60-at. Tehát ez a tanítóval való interakció, meg hát a szangával, a tanítványi közösséggel való interakció is, mert hogyha valaki nagyon sokat gondol magáról, de a szanga nem fogadja el, kiveti, megveti, stb., akkor biztos, hogy valami önértékelési probléma van. Tehát, ahogy mondtam, a 3 legfontosabbat, legértékesebbet, Buddha, Dharma, Szanga, tanító, tanítás és tanítványi közösség, ezek azok a felületek, ahol ellenőrizheted magadat, és mindegyikre szükség van. Bocsánat, tehát egy kicsit én nekem ez a szó más értelme volt, ezért is kérdeztem rá. Én azt hittem, hogy magát a hagyománynak a vonalát tudom valami módon így ellenőrizni, hogy ez... Nagyon jó, hogy tisztáztad, hogy számodra ez mit jelent. A hagyományvonalát nem ellenőrizni tudod, ahhoz egyénileg senki sem elegendő. Viszont egyet tudsz. Passzol neked, vagy nem? Érzed, hogy oda tartozol, vagy nem? Jelent kellő kihívást neked, vagy sem? És akkor, hogyha megvan a kellő kihívás, megvan az odatartozás élménye, akkor a saját idegenséged összes többi maradékát le lehet küzdeni. De ha nem jelent elég kihívást, ha nincs elég elfogadás, de nincs elég ugye, útmutatás sem, ha se emberileg, se más módon nem érzed azt, hogy odatartoznál, ha idegen vagy még több alkalom után, ha nem tudsz a tanítóval szót érteni, akkor nem oda tartozol. Akkor más hagyomány kell, és azért szép a hagyományok sokasága, mert valahol minden sorsnak meg kell találni az útját, hogy a
végzetéből döntés lehessen. És valamelyik csak passzol, egyszer csak talál valakit magának az illető, és ezt hívjuk annak, hogy, hogy kikerülhetetlen kötelék. Angolul inescapable bond. És ez létezik. Tehát jó esetben az ember így választ párt. Tehát olyan, nem hogy fülig, a feje búbján túl lesz szerelmes, és hogyha ez kölcsönös, akkor előbb-utóbb ebből párkapcsolat, uram, bocsá, házasság lesz, és hogyha jól csinálják, ki is tart. Tehát a tüzelőanyagot nem felrobbantani kell, hanem szép lassan eltüzelni. És akkor az tart egy darabig, és hogyha ez így van, akkor az nem csak ugye párkapcsolatban, hanem mondjuk egy hagyománnyal való kapcsolatban, teljesen más módon és frekvencián természetesen, de érvényesülhet. Jó? Tehát, hogyha van egy folyamatos ellenérzés, egy, tehát állandó kétség, meg egy vonal a kapcsolatban, akkor az azt jelenti, hogy nem oda. Tehát az... Nem, okay. Nem erről szó a történet. Te azt nyugodtan kétségbe vonhatod, de ha működik, akkor működik. Értem. Tehát van olyan, hogy az ember állandóan hezít. Tehát vannak nekünk ilyen hosszú, nagy elliptikus pályán létező tanítványaink, egy évente egyszer vagy kétszer jön, az összes többit azt alternatívák keresésével tölti. Még. Aztán, hogy minket talál meg, vagy mást, az teljesen mindegy, csak a lojalitásnak óriási jelentősége van. Tehát bármilyen nézete lehet, lehetnek intellektuális kétségei, érzelmi gyötrelmei, bármi lehet, de ha működik számára, és valójában tisztul tőle a tudata, ott fog maradni, mert az tagadhatatlan. Ha a tanító segít neki, de mondjuk a felszíni viszony az nem annyira jó, de tényleges segítséget kap, ott fog maradni. Ha nem, akkor meg elmegy, mert mélyen a zsigereiben érzi, hogy nem csak, hogy nem oda tartozik, hanem számára ez így haszontalan. Lehet, hogy a mellette ülő fosszernak teljesen jó, de neki nem. Akkor viszontlátás. Egy gyakorlati kérdés, hogy gyakorlatilag elvonuláskor a vegetáriánus étrend, gondolom, hogy az a döntő is. A templomban és ott milyen az év összes napján és összes étkezésen. Mennyire fontos, hogy a gyakorló vegetáriánus legyen, aki, tehát ha nincs, nem gyakorol akkor is, vagy ez mennyire fontos? Én azt mondom erre, hogy aki tud vegetáriánus lenni, az legyen. Méghozzá azért, mert az ölés karmája az rendkívül nehezen orvosolható. Egyszerűen azért, mert nem tudjuk azt a szerencsétlen tudatot visszagyömöszölni a testébe, az állatéba pedig különösen nem, mert feldolgozzuk, azt megesszük. És ez egy adott inkarnációt nézve visszafordíthatatlan folyamat. Hiába születik meg később egy nagyjából hasonló testbe, az ölés az mindig szenvedéssel jár. Azért hívjuk ölésnek, nem pedig békés távozásnak. Látod azt, hogy végkimerülésben működik a baromfigyelt? Nem. Ugye? Egyik vágóhíd sem vár arra, hogy ő elpusztuljon a toca, hanem így fog, így puff, kész. Na, szóval mindig szenvedéssel jár, és ezért, ha lehetne, akkor nem kellene ezt a karmát tovább örökíteni, és nem kéne fokozni a szenvedést, mert előbb-utóbb visszajön hozzánk. De ha másokhoz jön vissza, akkor is probléma. Úgyhogy nem kéne erőszakosan tudatokat elszakítani a testüktől, ha van rá egy mód. Viszont azzal is szembe kell nézni, hogy vannak olyan testtípusok és olyasféle fizikai karmák, hogy nem tud hús nélkül lenni. Tehát akkor meg azt kell elfogadni, és helyére tenni az egészet oly módon, hogy azt, amit én eszem, ami bemegy így a testbe, az tényleg másodlagos fontosságú ahhoz képest, ami kijön belőle beszédben, gondolatban, érzelemben, cselekedetben. Tehát az, hogy én mit rakok a világra, mivel sújtom az emberiséget, sajnos másodlagos ahhoz képest, hogy milyen üzemanyaggal működöm. Van összefüggés, mindenféleképpen van, de ha az embernek fontossági sorrendet kell felállítani, az, hogy milyen tudattal létezik, az sokkal fontosabb az, hogy mint a test, hogy ugye milyen üzemanyagot kap. Úgyhogy akinek szerencsés fizikai karmája van, hogy nem kaparja a falat attól, hogy két hónapja nem evett húst, akkor ne is egyen, mert rettenetesen jó karmát tud létrehozni, és ez az erény, ez nem mindegy, hogy mennyi életet kell kioltanom ahhoz, hogy létezzen fizikailag. De hogyha valaki, például tibetieknél, ők esznek húst, mert nincs más fehérjeforrásuk, nem tudják 4200 méteren megtermelni a szóját. Kukoricát importálnak, de a fehérjeforrásuk az hús, és kész.
annyira azért okosak, hogy nem ők vágják le, hanem megbíznak egy másik törzset vele, de az egy külön történet. Viszont a legszebb az, hogy ezek a húsevő rimpocsék tudnak aztán gyönyörű bölcsességeket, együttérző tanításokat és egyebeket adni, és a praxisuknak része az a megbánás, hogy elnézést kérnek attól a tudattól, és a bocsánatukat kérik, hogy el kell szakítani őket a testtől azért, hogy ugye létezzenek. Na most ez már egy tisztább tudatú ölés így. Jó? Tehát ezen a földön nem lehet 100%-osan tiszta és tökéletes életet élni. Aki egy ilyet látott, nyugodtan hozza ide, és megnézem. Szívesen. Jó? Tehát ebbe beletartozik a húsevés kényszere, vagy nem kényszere, és azért nézzük meg, hogy milyen áron érjük el azt a tudatot, amivel élünk. Jó? És az elején említetted azt, hogy ha már valaki olyan tudatszinten van, akkor elkezd segíteni másokon, és említetted a mestereket is, hogy egy idő után úgymond alig észrevehetően segít, vagy szinte nem is lehet észrevenni, úgy segít másokon. Az az ideális. Tehát az észre lehet venni, mert formailag van megkülönböztetés, de igazi mi voltál, hogyha berakod egy ember tömegbe, nem fog kilógni. Nem veszed észre. Na és nekem pont ez lenne a kérdésem, hogy ugye szaladgálnak is sokan a nagyvilágban olyanok, akik gyakorolnak. És mesterek is, és nincs ráírva mindenkire, hogy ki mester, ki nem. És nekem az volna a kérdésem, hogy tudnál felhozni példákat, hogy itt a nagyvilágban ilyen emberek tevékenykednek, miket csinálnak, és róluk beszélni esetleg. Nem. Oké. Okay. Szerintem tudod is, hogy miért. Most úgy nézek ki, mint egy döntő bizottság. Legyek spirituális minősítő barbár, az nem lehet. Tehát ki vagyok én, hogy mások fölött bármiféle ítéletet mondjak, hogy mester, félmester, nem mester, nagymester. Teljesen, abszolút borzasztó és téves és tarthatatlan. A saját élete mindenkinek megmutatja, hogy hol áll. És ez itt be van fejezve. Tehát mindenki csatlakozon ahhoz a tanítóhoz, akiben hisz, akiben oka van hinni, cselekedjen vele együtt, sajátítsa el a tanítást, és utána pedig menjen az útján tovább. Senkit nem fog minősíteni, semmi módon. Hogy az utódainak még ne több ilyen rosszakat hagyjunk, hogy még ilyen jó dolgot jobban terjesszünk, hogy igazániból kevesebb legyen a gyilkolás, a gonoszság, mert mit tudom én. Konkrétan én például görögkatolikus vagyok, eljárunk a kedves asszonykám a Szentmisére, és néha tisztelem a Szent Atyákat, elmondják, nagyon megfigyelem, meg tanulságokat levonom, stb. És azt érzem, hogy nem annak kellene, aki ott vagyunk, hallani azt, mert akik elmennek, azok összességében azért a jó emberek. Helyükön vannak azok a jó fiúk. És mikor kilépek a templomból, és látom, hogy ez becsap, nem akarok gonoszakat mondani, ezt elveszi, azt megkárosítja is, hogy még több embert valahogy ezt még kitérhez, ezen munkálkodások, ezen gondolom. Annyira jó lélekről árulkodik itt, és nem is nehéz észrevenni a jó szándékot, ugye? Na most van itt egy olyasféle egyenlet, amit nem lehet fölülírni sajnos, ezt én is észrevettem, mert az emberben így felbuzog a segíteni akarás, hogy hát ugye kevesebb szenvedés legyen, mert meg az unokáink ne ugyanazzal a svájci bicskával ébredjenek, mint mi. Tehát, ugye? Na, hát ilyen jó. Lényeg az, hogy amíg nincs kérdés, addig válasz sincs. Amíg nincs igény a tanításra, addig instrukciók, tanítások sincsenek. Tehát, ha nincs egy olyasféle nyitottság egy illetőben, amely befogadja ezt a tant, addig az nem megy oda be. Tehát betörni végképp nem fog, mert pont azt a világot zúzná össze ezzel a betöréssel, amit egyébként ki kéne pucolni, és amit segíteni kéne, az az embernek a lelke. Na most, hogyha az utódainkról beszélünk,
akkor az utódaink vagy nyitottak erre, és felteszik a megfelelő kérdéseket, és megkapják a megfelelő válaszokat, és haladnak az úton. Ezáltal kevesebb lesz a szenvedés, mert már egy felébredettebb állapotból indultak. Vagy pedig, ahogy azt meg szoktuk figyelni, hogy hetedízig le. Mindenki megkapja. Nem egyenlő mértékben, de mindenki. És mintha ugyanonnan indulnánk generációról generációra, mintha teljesen lenyomnánk a reset gombot, és újra kéne tanítani az emberiséget, mert egy-két generáción belül elfelejtjük a korábbi szenvedést, a korábbi kint, a nyomort, a háborút, és újra termeljük. Tehát én azt gondolom, hogy magunknak belül kell egy olyan lelki haladást elérni, egy olyasféle tudati tisztulást, amely élő példa lehet az utódoknak, de nem lenne szabad elvárni, hogy ez az ő utódaikra, és még az ő utódaikra szépen tartósan ráhagyományozódik. Egyszerűen azért, mert ez a föld nem arról szól, hogy tartósan békében tudnánk élni. Hogy tartósan jólétben tudnánk élni. Pár évtizedtől kezdve, pár évszázadig jó esetben terjedt egy olyan időszak, egy adott helyen, amikor ez lehetségessé vált, és előtte, utána nagyrészt káosz, nyomor, pusztulás uralkodott, mert sajnos ilyen tudatokkal születtünk ide le. Na most, ha ezek a tudatok megváltoznak, akkor az élet és a halál minősége is megváltozik, de amíg a tudat minősége nem változik meg, addig az élet és halál minősége sem változik meg. Ezt aláhúzom háromszor, mert ez az egyenlet, ez az az okozatiság, amitől nem lehet eltekinteni. Sajnos ez így működik. Tehát a legnagyobb dolgunk az, hogy ugye ne csak magunkon dolgozzunk, hanem ezt át tudjuk adni egy következő generációnak is, de nem lehet teljes mértékben, nem lehet egyöntetően, nem lehet tökéletesen átadni. Tehát mindig lesz valamennyi szenvedés, mindig lesz ugye tennivaló, és éppen ezért, hogyha ezt megnézzük, a 7 milliárd ember ugye összátlagát nézve rendkívül rosszul teljesítünk. Rendkívül. Tehát amit csinálunk egymással, ezzel a bolygóval, más élőlényekkel, tragédia. Tehát még egy ilyen lény ezen a földön nincs, mint az ember. Na most, ha ezt a tudatot egy picit följebb tudnánk emelni minőségileg, kevesebb téves nézet, kevesebb vágy, kevesebb harag, kevesebb pusztulás, kevesebb felesleges szaporodás és ennek az egyéb vonatkozásai, akkor ebből a tudatminőségből már más lehetne teremteni. De hát világos, hogy itt mi nem fogunk megállni, és tovább fogunk lépni. Úgyhogy azért kell tovább lépnünk, mert semmi sem állandó, és semmi sem marad épp ugyanolyan, amilyen most. Tehát azt kívánom, hogy mindegyikünk rakja el a lelkének arra a polcára, amit ma este hallott, amely számára hasznos, és őszintén remélem, hogy ezzel az emlékkel távozva egy jobb, tisztább hétköznapi életet tudunk mindannyian létrehozni. Köszönöm szépen a figyelmet. Nagyon köszönjük a